És ide kiújulnának a szuicid hajlamait. De nem megy a Black Orb. Miért nem csinálja a dolgát? A fekete. De neki pont kéne. Ostor nélkül hülye? Ostor nélkül helyelne. Nekem a termesz a lélek állatom. Lokkináltam. Kész is van, bazd meg. Kivitted a mappot? Aha. Flukoltad? Aha. Nyomod. Gögö. Mi a faszom ez a ship? Hát G a G-hez.